Köszöntjük kedves nézőinket a Magyar Változat című új műsorunkban. Szia, Penny, gyere be! Sziasztok! Ha látsz egy Pennyt, szedd fel, és egész nap szerencséd lesz. Ez nem igaz. Meghúzhatom magam itt egy darabig. Persze. Mi történt? Hát, van egy lány, akit még Omaha-ból ismerek, Kriszti. Felhívott és kérdezte, hogy na milyen Kalifornia? Mondom, tök jó, mert hát mégse Omaha, és mire feleszmélte, már meghívatta magát ide hozzám. 8:08. A lényeg, hogy ma érkezett, és ott van nálam, és jár a szája a pasikról, akikkel Omaha-ban lefeküdt, tehát minden pasiról Omaha-ban. És a mosdókagylomban mossa a legszajhásabb fehér nemű gyűjteményt, amit csak láttam. Na és egyszerre egy tangát mos, vagy élből bedob mindent? Mint valami erotikus halászlé. Köszönjük kedves nézőinket, újabb vendégeket hoztunk. Hát tudom, én mindig áradozom, úgyhogy most nem fogok. Vendégünk Mezei Kitti és Seder Gábor. Köszönjük szépen! Üdvözlöm én is a nézőket! De tényleg, hát most komolyan el tudjuk képzelni, el tudunk képzelni olyan filmet vagy szinkront, amiben nem szerepeltek. Biztos el, persze. Azért el. Sajnos. És azért is jó, hogy itt vagytok, mert veletek búcsúztunk el, vagyis hát azzal, hogy majd ti lesztek a vendégeink. Mikor is volt ez? 8 hónappal ezelőtt. És egy nagyon sokan írtak, hogy hol vagytok és mikor lesz már, úgyhogy őnekik is mondom, hogy szeretettel fogadják vendégeinket. Én meg felteszem azt a kérdést, amit mindenkinek felteszek, de egyébként sok, mondjuk nálatok talán egyértelmű, mert mind a ketten színpadon is játszottatok, hogy hogyan jött a szinkron? Kezdjem én. Én olvastam magamról a Wikipédián, és a Wikipédiából átvették többen ezt az információt, hogy engem Simonyi Piroska barátnőm hozott be a szinkronba. Nagyon jobban voltunk Pirivel, de már csak itt ismerkedtünk meg, tehát ez abszolút nem valós. Ez a Wikipédia. Igen, lehet, hogy még most is ez van, nem tudom. Mostanában nem nézegettem, de már nem. Már azt törölték, és a cikkben benne van, hogy te ezt cáfoltad. Igen, tehát Pirivel itt ismerkedtünk meg. Nem tudom, hogy ez honnan indult ez az információ. Én valóban a Tatabányai Jászémari Színházban játszottam, illetve amikor a szinkron elkezdődött, akkoriban táncolni jártam Budapestre, jazzballettozni, mindenféle, hetente négyszer Tatabányáról utaztam fel. És tulajdonképpen nem is értem, hogy benne vagyok már a szakmában, így nem értem, hogy ez hogy történt. Bent voltunk egy jazztáncórán, Bakó Gábornál, és bejöttek, egy casting cég épp abban az épületben tartott egy reklámhoz castingot. És átjöttek, és mondták, hogy akkor a táncóra után mindenki fáradjon át erre a castingra, akinek ehhez van kedve. Ez valami mosópor reklám volt, nem tudom, amit persze nem én kaptam ezt meg. Ezt akartam kérdezni, hogy nem, azt hiszem, Mahó Andi volt végül, aki szerepelt a reklámban. És átmentünk csapzottan, hát egy táncóra után, mindenki nagyon jól nézett ki, el kellett játszani egy jelenetet, eljátszottuk, majd soha többet semmi nem történt. Ez olyan 1995-ben volt, azt hiszem, mobiltelefon nem volt, volt üzenetrögzítőnk otthon, meg vezetékes telefonunk, és egyszer csak érkezett egy hívás, Tatabányán álltam a nappali közepén, felvettem a telefont, és ettől a casting cégtől kerestek, olyan 2-3 hónappal ezután a casting után, hogy mondjak egy nyelvtörőt. Áldam a nappali közepén, mit sütsz, kis szűcs, anyukám nézte, a gyerek megbolondult, 15 éves voltam azt hiszem akkor, és akkor mondták, hogy egy reklámfilm készül valami krémhez, emlékszem, hogy mi volt az, de nem akarom mondani, és hogy azt szeretnék, hogy kell egy lány meg egy fiú, a fiú egyébként már olyan, aki szinkronizál, és kéne egy lány, nem tudtak, hogy miért, azt nem tudom, és hogy miért a casting cégtől kérték. Nem tudom, ez a sors, vagy a szerencse, vagy nem tudom. És akkor én mentem oda erre a reklámfilmre, ahol a megrendelőnek azt mondták, hogy mind a két ember nagyon profi, nagyon gyakorlott, értem, mert nem láttam ilyet, igen. A fiú tudta, hogy nem, és hát állítólag az így jól sikerült, és akkor megkérdezték, hogy miért nem foglalkozom ezzel. És akkor a Pannonia Filmstúdióban még, ugye fönt a Hűvösvölgyi úton indult egy ilyen, hát nem tanfolyamnak mondanám, az az egy volt, ahol Juhász Anna, Rehorovszki Béla, Kosztola Tibor, Mécs Károly tanított minket, és nagyon sokan is, elnézést, ha valakit kihagytam,
és ott tanulgattunk szinkronizálni, és akkor ott az Annál, Juhász Annától kaptam az első lehetőséget, a Beverly Hills 92-10 című sorozat. Hogy szerettük azt annak idején? Igen. És akkor onnantól kezdve? Onnantól, igen. És Gábor, neked? Nekem a színház mellett jött. Az volt a lényeg, hogy hát így elvégeztem a iskolákat, az Arany János Színházban voltam stúdiós éppen, amikor Rusz tanár úr odajött a Független Színpad mellett tanítani. És mesterséget tanított nekünk, rendezett egy előadást, és aztán pont akkor jött az, hogy Bagó Bercék voltak az aktuális a Független Színpad, ők szépen elszállingóztak az öreg mellől, és akkor a tanár úr úgy döntött, hogy ha van kedvünk, akkor egy az egyben átvesz minket, és akkor mi leszünk az új Független Színpad ebben az előadással. És átszerződtünk, nagyon jó volt, de kaptunk körülbelül 16 ezer forintot, azt hiszem ez volt a havi fizetésünk, és hát úgy fölmerült a kérdés, mit lehet még mellette csinálni, hogy valami pénzhez jussunk. Így aztán én is megpróbálkoztam azzal, hogy elmentem különböző cégekhez bejelentkezni, hogy statisztálni, szívesen eljönnék. És akkor így mondták, akkor ugyanebben a csapatban ott volt a Földi Tomi, Hegedűs Miki, a Janovics Sanyi kollégám, akik már szinkronizáltak, tömegeztek. És akkor mondták, hülye vagy? Ne csináld, Gabi, hát ott fogsz ázni a esőben, állni a fagyban, ez ne, válasz valami mást. És akkor megadtak nekem egy, azt hiszem talán a Pálinkóbari telefonszámát, hogy hívjam föl, próbálkozzak így bekerülni a szinkronba. És akkor onnantól is volt. De azt hiszem, hogy a véletleneknek akkora szerepe van. Nagyon. Tehát én akkor voltam ilyen 15-16 éves, és ugyanakkor Tatabányán a Jászémari Színházban volt egy diák színjátszó csoport, ahova jártam 2-3 éve, és készült egy új bemutató, a Légy jó, mint halálig, amihez tartottak meghallgatást, de hát csak ilyen statiszta szerepre, hogy nagy úr barátnője a jégpályán. Én Nyilas Misi szerettem volna lenni, 16 éves lányként, igen. És akkor elmentünk arra a meghallgatásra, kiválasztottak, hogy akkor a jégpályán én leszek az egyik lány. És bejártunk, ugye be kellett menni próbákra, és próbálták a táncjelentet a kisfiúkkal, és fönt a Nyilas Misikkel és a Dorogi Sanyikákkal pedig a Dorogiék jelenetét, de a felnőtt színészek nem voltak ott, mert ugye őket vidékről hozták, és ők csak a próba folyamat második felében csatlakoztak be. És jött Frankó Zsolt, ő volt a rendezőasszisztens, jött és mondta, hogy akkor neked most van dolgod? Nem, hogy nem, hát várjuk, hogy jöjjön az a jelenet, vagy az a rész, amiben vagyunk, akkor légy szíves, gyere fel. És akkor felmentem a kamaraterembe, ahol próbáltak, kaptam egy szövegkönyvet, Pincés István volt a rendező, és mondták, hogy akkor légy szíves, olvasd be a Bella kisasszonyt, mert hogy itt a gyerekek nagyon kacarásznak, hogy itt férfiak olvasgatják be, és nem tudnak próbálni. És akkor beolvastam, és akkor a próba végén mondta Pincés István, hogy akkor holnap reggelre meg tudnám ezt tanulni. Remegő kézzel, lábbal, mondtam, hogy persze, és másnapra megtanultam, és végül így én játszottam. A 17. születésnapomon volt a bemutató. Wow, a jelszínűleg. De tényleg véletlenek kellenek, hogy te ott vagy azon a próbán, hogy gyere, te olvasd be, hogy a reklámcastingon azt mondják, hogy emlékeztünk rád 2-3 hónappal ezelőttről, és akkor eszünkbe jutottál, tehát is szerintem annyira nagy szerepe van az életünkben, nem? De bármilyen területen annak. Hát abszolút. De a szinkronban nem. Főleg akkor már, hogyha valaki elkezdi csinálni. Tehát, hogy lehet, hogy az elején kell hozzá szerencse, meg véletlenek. De az is nagyon, hát ez viszont szerencse kérdése, hogy ti annyira tipikus orgánummal születtetek, azt gondolom, hogy mind a kettőtöknek van egy olyan orgánuma, ami predesztinálja őket, igen, a szinkronra? Igen, szerintem igen. Igen, ebben ez lehet, lehet valami. Tehát, egy jó hang. Vannak olyan karakteres hangok is, akiket én például gyerekként hallottam, és imádtam őket. De nem feltétlen mondanád azt, hogy hú, de kellemes volt hallgatni. De olyan jellegzetes volt, sokat hallottam, beült az ember fülébe, és akkor evidens neveket volt, hogy... Nem volt kellemes. Mert hogy tényleg voltak így... Akkor nem, gyerekként néztem a tévét, nem az volt, hogy én beazonosítottam, hogy ez melyik
kolléga lehet, hogy név szerint ki lehet, hanem csak igen, őt már ebben is hallottam, meg abban is hallottam, meg abban a mesében is ő a főszereplő hangja, és akkor így... Igen. Biztos, hogy van nektek is olyan történet, hogy, hogy fölismerik a hangot. Hát gondolom mindenhol. Hát mind a kettőtöknek nagyon nem, nagy jellegzetes. Pont ezt akartam mondani, és szerintem az én hangom annyira nem jellegzetes, hogy... Tehát vannak olyan kollégák, aki mondjuk azt mondja, hogy tízdek a párizsit kérek, és mindenki felkapja a fejét, de az enyém szerintem azért annyira nem jellegzetes. Legalábbis én azt gondolom, hogy valahogy olyan hát átlagosabb, vagy simulékonyabb, vagy nem tudom. Tehát, hát, hogy szerintem azért nem az, aki mondotta. Én meghallom a hangodat, akkor rögtön lehet, hogy tudom, nem, akkor, nem, akkor viszont a Gábori jellegzetes hát egyértelműen ez, gondolom, hogy az egy olyan hang, igen, ami meg, nem... meg szerintem úgy működünk, hogy az emberek különböző módon tájékozódnak a világban, és van, akinek fontos a hallás, hogy milyen hangok veszik körül. Igen. És akiknek ez fontos, annak egyből jön, igen, hogy hopp. Igen, ismerős. Kér még egy kólát is mellé? Nem, köszönöm neki. Maga szinkronizál. Megkérdezhetem a nevét. Hogy a te hangod, meg olyan nagyon-nagyon sokat szinkronizálsz, és olyan, ugye az emberek... Benne vagy olyan régóta. Hát ezt nézegetjük a sorozatokat, DOS-t állandóan, meg filmeket, igen, és hogy akkor valószínűleg a te hangod így, hogy mind, biztos, hogy van hat olyan futó sorozat, amit nézek, és te vagy a mondjuk az ismerőseim mindig azt mondják, hogy eleinte nagyon nehezen ismernek meg, tehát hogy nagyon koncentrálni kell, és hogy egy idő után rááll a fülük, de hogy de tényleg nem az a hang szerintem, amire elsőre felkapod a fejed. Amikor tegnap válogattam, mert lesznek bejátszások a műsorban, és válogattam a bejátszásokat, és az egyik, a tiéd volt, egy régebbi, milyen orvosos kórház? Grace Klinika. Izi, igen. És hát nem mostani szinkron volt, igen, és hallgatom, mondom, de hát ez nem is a Kitty. És hallgatom kellett ti, én, aki folyamatosan hallgatok ezeket, és kb. Még mindenhol is felismerem őket, és nem, ez nem a Kitty, ez lehetetlen. És ment, és de aztán végül hát igen, vannak olyan hanghordozások, amik igen, aztán végül egyértelműen... Igen, hogy a korral... Persze változik. A hang is változik. Tehát korosodik a hang, bár a Gábornál kevésbé. A Gábornél nem. Vagy hát legalábbis én nem. Szerintem mindenkinek változik, csak nekem az idővel, én legalábbis azt vettem észre magamon, hogy alkalmasabb lett sokkal mélyebb, idősebb karakterekre. Aha, is. Is. Kamaszokat már nem tudok csinálni, tehát hogyha megkérnek, hogy itt kimaradt egy kisfiú, most ezért nem hívnak ki valamit, próbáld már meg, akkor megpróbálom, csak már nem működik, már. Tehát igen, hogy annyira már azért nem fiatalos a hangom. De... Nekem volt egy olyan, bocsánat, hogy egy olyan 7-8 éve volt egy olyan, azt nagyon megjegyeztem azt a napot, hogy két nagy munkám volt aznap, és az egyik filmben voltam egy ilyen, tehát akkor voltam mondjuk én 30-35 éves, amikor ez történt, az egyikben egy ilyen 55 éves nő voltam, nagyon nehéz volt, majd átmentem egy másik stúdióba, egy nagyobb munkára, ahol egy 17 éves gimnazista voltam. Ez csodálatos szerintem. Úristen, ezt így egy napon belül ezt a kettőt. Igen. Miben kell ott változtatnod? Hát nyilván azért, ha már egy 17 éves kell ott, az ember így próbál följebb tolni a hangját, azon túl, hogy nyilván stílusában is egészen más, meg hát amit látok a képen, ugye megyek azzal, hogy próbálok azzal menni, de hogy ez annyira belém égett az a nap, hogy úristen, hogy valaki már azt gondolja, hogy erre alkalmas a hangod, a másik rendező pedig azt gondolja, hogy a 17 éves gimnazistára. Szerintem ez nagyon fontos, hogy azok, legalábbis én így látom, hogy azok, akik jó hangok és gyakran használják őket, ők például akár nőbe simán meg tud csinálni, tehát simán meg tudsz csinálni egy 25 fiat, éves nőt, meg egy 55-öt is. Csak mert hát a hangunk azért annyit nem változik, hogy ne le 55 évesen is majd ilyen hát hangon lesz. Hát színészileg kell tudni levenni, hogy egy 17 éveset igen, meg tud csinálni, igen, meg egy 50. És nem az a titka nyilván, de ezt ti jobban tudjátok, hogy nem kell igen most csinálni, amikor öreg bács van. De hogy te például, hát te, ja, az is tegnap volt, mikor kerestem a mely, az Olaf. Olaf, a Istenem. Azt hogy csináltad? Az egészet hogy? Annyira jó volt, nem hittem el. Jó munka volt, fárasztó, de nagyon jó. Mert azért a Disney nagyon-nagyon komolyan veszi, és hát így aztán
az egész stáb nagyon komolyan vette, hogy minden pontosan olyan legyen, amilyennek lennie kell. És az éneke is te volt. És az ének is. Fantasztikus volt. Gábor csodásan énekel. Fantasztikus. Én ezt se tudtam. Láttam, hogy játszott egy színházban. Komolyan? Igen. Fú, nagyon régen. Hasányi Gabi írt egy musicalt, és abban játszottunk kettesben. Gábor többet énekelt, mint én. Ennyit elmondhatom. Én ott csodálkoztam rá, hogy úristen, te hogy énekelsz. És használnak téged énekes szerepekre, vagy csak amikor van egy prózai, és az darab fakad? Inkább így. Aha. Uh-huh. Igen. Ez van egy sztorim, én vagyok a legnagyobb énekes ebben a szakmában, most próbáltam finoman fogalmazni, játszottam a zenés darabokban, azt nagyon-nagyon be kellett próbálni a zenés részeket, és van egy rendező, aki bármit rámoszt, az elkezd énekelni. De volt már olyan teljesen indokolatlanul, volt egy hosszú nyomozó sorozata, és a nem tudom hányadik évad, hányadik részében bekerültem, hogy itt nem lesz éneklés, ő mondjuk öt részt látott előre, a hatodik részben énekelt. A figurám egy olyan altatót, de nem csak úgy, hogy egy altatót, hanem egy nagyon komoly és nagyon nehéz dalt. Gondolom, hogy akkor énekelje fel valaki. Nem lehet, mert arról szól a sztori, hogy a lánya majd később felismeri az ő hangját, hogy az anyukája énekelte. Felismeri a dalt is magát, tehát azt is pontosan kellene énekelni. Aztán volt, hogy bekerültem török sorozatba, ahol aztán tényleg senki nem énekel, és az én figurám totál indokolatlanul, de egy musical dalt az utcán nekiállt és elénekelt. Tehát tényleg már röhögünk, hogyha akármire oszt rá, az egy két héten belül énekelni fog az a figura. Ha már az éneklésről beszélünk, akkor egy dalfelvételt hogy kell elképzelni szinkronban? Hallod az eredetit, arra énekelsz, vagy csak az alapot kapod meg, vagy ez tök változó? Ez tulajdonképpen az én választásom, hogy nekem mi teszi kényelmesebbé, meg a zenei vezető, hogy mit gondol, hogy lehet, hogy éppen aktuálisan alkalmasabb, hogyha nem hallom az eredeti kollégának a felvett sávját, hanem akkor csak a zenére lehessen figyelni, meg játékban azért el tud vinni mindenképpen, hogyha az eredeti figurát hallja az ember, és próbálja követni, de a hangsúlyok minden nem oda jön ki a magyarban, mint angolban. És akkor úgy kell összehozni, hogy azért minden stimmeljen, a játék is, a hangsúlyok is legyenek magyarok, de minden zeneileg is szépen tisztán szóljon. Talán mondhatunk valamit, akkor a zenei felvétel az, ahol nem lehet megtempózni ezt a dolgot. Tehát a szinkronba megy, de azért ez egy pepecs meló. Hogy nem lehet sietni, ott nincs sietés. Igen, ott órákat szánnak általában ezekre a felvételekre, hogy biztos, ami biztos. Mindenkinek megvannak a saját készségei, azt azért a gyártásvezető meg a zenei rendező is tudja nagyjából, de akkor is arra megvan a meghatározott idő pár, akár órákban mérhetően egy nagy dalnál. Én még egyszer jártam úgy, hogy a mini egérnek vagyok ugye a hangja, ez néha-néha dalra fakad, és akkor egy darabig én énekeltem, hát kicsit küzdelmes volt, és egy idő után már tényleg nagyon nehéz dalokat énekelt, és Bolba Évi lett az én énekhangom. És valahonnan felhívta, ez ugyan pár éve történt, hogy lenne egy mindegy, ez egy játéknak készült hang, és hogy kiküldték a castingot velem, de hogy énekelni is kell, de én azért annyira nem tudok énekelni, de hogy ők találtak tőlem hangfelvételt, kiküldték a megrendelőnek. Szuper! Mentem a felvételre, és hát mindegy, ezt fölvettük valahogy, de hát mondtam, hogy én nem tudom ezeket a dalokat, tehát hogy tudom elénekelni. És kiderült, hogy a Bolba Évi mini egér éneklését volt, ez volt az én énekcastingom, bocsánat, ez volt az én énekcastingom, ami alapján azt mondták, hogy rendben van. De végül is megcsináltam. Megcsináltam, de hát az a pár óra is elég más volt, és a gyerekemnek megvettem ezt a játékot, és így kapcsolgatom. Ne hallgassuk, ezt most inkább ne. Egyébként csak a tempóról jutott eszembe, hogy a szinkronnak régen, meg a nézők körében még most is, javítsanak ki, ha tévedek, van egy varázsa. Mert van neki, ugyanúgy, ahogy a színháznak, vagy bárminek, ami ilyen művészi dolog, és van ez nektek még van? Tehát, hogy ti érzitek még ezt? Vagy éreztétek valaha? Vagy megkopott ez? Vagy nem akarunk róla beszélni? Vagy tök mindegy?
Már egyénileg, hogy érzem, igen, hogy te, már nem szeretem hogy, annyira csinálni, hát vagy az, hogy elfáradt rád, az ember. Hogy büszke vagy rá, igen, hogy te voltál az alaphangja, hogy jó érzés, igen, amikor abszolút, valaki azt mondja, hogy jaj, abszolút, te voltál az alaphangja, abszolút, akkor nem mivel, azt mondod, hogy jaj, hagyjál már. Nem, mivel szeretem csinálni ezt az egészet. A színészetnek ez egy speciális, korlátozott válfaja, de mégiscsak nagyon jó csinálni. És egyébként nagyon sokan szeretik. Tehát ez... most csináltunk egy magyarítást számítógépes játékhoz úgy, hogy a játékos közösség adta össze a pénzt rá. Azta! Ami szerintem óriási, igen, nagy dolog, igen, mert a fiatalok elhatározták, hogy valahogy meg kell szerettetniük a még fiatalabb generációval a magyar szinkront, mert ez jó. Persze vannak mellélövések, ez biztos mindenki... Hát ízlésről beszélnek, meg ezek szubjektív dolgok, igen. És ők úgy döntöttek, hogy mégiscsak szeretnék, hogy valami nagyon jó magyar szinkron készüljön ehhez a játékhoz, összeadták a pénzt rá, hogy akkor tessék, valaki, aki ért hozzá, csinálja meg. Wow. Tehát nagyon akkor nem csak filmeket, igen, nem csak musical filmeket lehet szinkronizálni, hanem játékoknak adni a hangot, Station Voice-nak lenni, ugye, igen, te kitér. Igen. Még mindig vagy? Igen. Igen. Igen, nem tudom, lehet-e mondani? Lehet, persze. A Viaszat 3 csatornának vagyok, most már 14 éve a csatorna hangja. Ami egy nagyon, nagyon fontos, és most nem csak az anyagiakról beszélek, hanem amúgy tényleg így azt gondolom, hogy nekem ez így a pályámon egy fontos, igen, fontos dolog. Igen, ez egy fontos állomás. Szóval, hogy nektek az, hogy így felgyorsult a szinkron, mert gondolom abban ti is egyetértetek, hogy nyilván felgyorsult, igen, hiszen annyi csatorna van, és annyi film, és annyi sorozat lett, hogy ez már követhetetlen kb. Hogy ez nem öli ki belőletek ennek a varázsát? Vagy ez napról napra változik? Nem öli ki belőlünk a varázsát, de nyilván vannak olyan pillanatok, meg olyan munkák, amikor akár csúszás van, kapkodás van. Igen, amikor tényleg csak arról azt érzi az ember, hogy na most, akkor is próbálod a lehető legjobban, igen, megcsinálni. Igen, mikor már ott vagy, nem bent. Tehát az ember mindig próbálja a lehető legjobban megcsinálni, lehet, hogy nem mindig sikerül, hiszen ez tényleg nem egy úgy mérhető dolog, hogy most akkor kiszámoltam az egyenletet, és annyi lett, vagy nem. Tehát, de a szeretete megvan. Én, amiben egy kicsit néha felörlődöm, lehet, hogy főleg amióta gyerekem van, és ugye még több dologhoz kell az időbeosztásomat igazítani, ugye ez, hogy kijövünk a műteremből, egyeztetünk, igen, jót, úristen, rosszat diktáltam, elfelejtettem diktálni, rengeteg holt idő van, amikor autóban ülünk, mert azt nem, igen, tudom, hogy mennyire tudják az emberek, hogy mi nem bemegyünk egy helyre, és ott dolgozunk egész nap, hanem jövünk, megyünk a városban. Tehát nagyon sok időt töltünk autóban, buszon, villamoson, várakozva. Amikor már nincs értelme hazamenni. Igen. A boltba sem mehetek be, mert mi van, ha hosszabb a sor, és pont igen. Vagy dugóba kerülök, vagy lerobbanok, és emiatt nem érek, igen, oda. Tehát nagyon elég sok a holt idő. De ez valamikor nagyon jól jön össze a, igen, nap, valamikor meg nem. Igen. És ti küzdötök ezzel a beosztásokkal? Vagy mármint, hogy azzal, hogy inkább azzal, ez is tegnap fogalmazódott meg bennem ez a kérdés, hogy van, elterveztétek a hétfőtöket. Van kettő, nagyobb munka, három kisebb. Ez egy jó nap. Igen. És jön még kettő. Hogy elvállalja, te tudjátok, hogy már az nagyon, akkor már biztos ideges leszek, kanál, akkor már izé lesz, hogy elvállaljátok, vagy azt mondjátok, hogy... Tudtok nemet mondani? Én ezt gyakorolom. Tehát régen nem tudtam, hát nyilván akkor független az ember, akkor könnyebb, de én emlékszem, hogy voltak olyan, mindig határidőnaplóba írogatok. Volt, ami annyira tele volt, hogy volt egy pici luk, akkor még oda bejött valami, még azt is, és azt is elvállaltam. És most, hát szintén, amióta anyuka vagyok, azért próbálom úgy igazítani, hogy hát a gyerekért mennem kell, akkor utána már jó lenne, ha otthon tudnék maradni, igen, ami persze nem mindig valósul meg. Mérlegelek, de én nehezen mondok nemet. Tehát, hogy van tehát ezt most így célként tűztem ki, hogy tényleg próbáljak magamra is többet gondolni, de azért nekem ez nehezen megy. Uh-huh. Gábor? Nekem annyiból jól megy a dolog, hogy most már elég erős, stabil lábakon állunk azért mind a ketten, meg sokan ebben a szakmában. És akkor vannak dolgok, amikor azt kell mondanom a gyártásvezetőnek, hogy ne haragudj, ez, hogyha megszakadok, akkor sem tud beleférni, vagy éppen, hogy itt lenne mondjuk 20 perc, de nagy rohanás, nem biztos, hogy van értelme, inkább hívjatok valaki mást. És akkor két lehetőség van, ez a, hát pont ide kellett volna, ne haragudj, akkor
majd legközelebb, vagy pedig azt mondják, hogy figyelj, akkor megpróbáljuk majd a jövő héten valahova elhelyezni. Ez a szerencsésebb. Igen. Úgyhogy ez egy jó dolog, hogy már nem érzem azt, hogy úristen, mi mindenről maradtam igen, le. Igen. Mennyi munkáról, milyen jó feladatokról, mennyi pénzt tőlesek el. Igen, pénz, egyebek. Hívnak-e jövő héten is, hogyha most nemet mondok? Ez sokáig ment így, hogy úristen, nem lehet nemet mondani, mert akkor most egy hónapig nem jutok eszébe valakinek. Most már megtehetem azt, hogy ne haragudjatok, most éppen nem jön össze. Jó, hát akkor majd legközelebb. Van még olyan feladat, ami kaptok-e olyan feladatot, ami nehézséget jelent, ami kihívást jelent? Ja, mindig van szerintem. Mindig? Uh-huh. Mikor bemész, és meglátod először, vagy az első tekercseket, amikor felveszitek, akkor van olyan figura, amit érzed, hogy ez nagyon megy, vagy ez nagyon az enyém, vagy nagyon tudok menni a színésszel, és van olyan, ami nagyon küzdelmes. Nekem abszolút van olyan figura, amire azt érzem, hogy nem is magamat hívtam volna, de nyilván megpróbálom a legjobban, de érzem, hogy ez nem lesz olyan, amire én is azt mondom, hogy hú, de jó. A légiutas kísérőt hogy tudtad leszni? A légiutas kísérő egyébként szerintem nagyon jó sor, én nem bírtam róla lejönni. Az a nő, az kész. Tehát, hogy az, hát ne, én nem tudom. És ott a Lacinak mondtam, hogy én nem tudom, ezt hogy lehet leszni. Hát ott nagyon sok pót, tehát vissza kellett mennem többször, mert elmaradt. Mondjuk egy óra alatt hány tekercset szoktunk majd csinálni átlagban? 20-25. Ha nagyon megy valami, akkor 30. Akkor 30, igen. Igen, na, ott volt, hogy 8-at sikerült. Tehát hát egyszerűen annyira nagyon nehéz volt. És nem szerettek kedved? Nem... De egy kicsit volt, hogy de jó volt. Igen, jó, nagyon akartam, hogy jó legyen. És pont a Laci mondta utána, hogy tényleg, hogy mennyit küzdöttünk, és hogy jó lett, de hogy ő is mindig olyan szemmel nézi, hogy még azt ott lehetett volna pontosabban. Hát, az még nincs teljesen a gesztuson, de hát örültünk, hogy ezzel a 8 tekercs per órával valahogy. Aprics csinált? Igen. És a Laci miben tudott segíteni? Mindenben. Az egy nagyon nagy közös munka volt, mert én szöveget is, hát nehéz, tehát aki ezt fordítottam, nagyon nehéz volt eleve fordítani, de hát voltak 20 másodperces tekercsek, 20, ennyi volt a szöveg. Aki kíváncsi, nézze meg a légiutas kísérő, csak nézzem bele, hogy hogyan, hogy mi az a munka, tehát egy napokig és órákig, borzasztó nehéz volt. Nagyon. És én nagyon akartam, hogy jó legyen. Jó is. Nem tudom, nem mertem megnézni, hogy őszinte legyen. Nem mertem megnézni, mert annyira nehezen ment, vagy annyira kínlódás volt, hogy azt éreztem. És én is azt éreztem, mint a Laci, hogy még lehetett volna ez jobb, csak hát már tényleg nem volt több időre. Neked volt valami hasonlóan nagyon nehéz, amivel megküzdött? Sokkal nehezebben boldogult? Nekem úgy volt nehéz például a Jégvarázsban a hóember, hogy amikor én azt gondolnám, hogy egész jó volt, és akkor kiderül, hogy a háttérben a rendező meg a hangmérnök azon beszélget, hogy akkor mondjuk a második felét a mondatnak megtartják, de az elsőt vegyük még. Na akkor még egyszer, és mondjuk a tizedik után én már fogalmam nincs, hogy mi volt az elsőnél az instrukció, mit várnának, és így már érzem, vagy értem, hogy valamit várnak, csak hogy mi már legyen, azt sem tudod, hogy mit kell csinálni. Nem tudom, hogy mit kell csinálni, és akkor egyszer csak azt mondják, hogy most volt jó, vagy pedig azt mondják, hogy na majd összerakjuk a kettőből valamit. És az olyan jó érzés, nem? Hogy ezt is megoldottam. Hányszor érezzük azt, amikor 20-adjára kér valamit a rendező, és ugyanúgy mondtam. Igen, mi a baj, de nyilván nem. És nyilván nem, ezek szerint ő hallja meg érzi. Pont a múltkori adásban beszélgettünk a családékkal, hogy ti ott bent egy állapotban vagytok. Énekeltek, izzadtok, röhögtök, ez a Kokó Csocsó, nem tudom, hogy figyeljük a színésznőt, a légiutas kísérő. És mi meg kint. Tehát én nem azt akarom, hogy te légy más, hanem mi ott kint, a hangmérnök meg a rendező pedig csak nézi, csak hallgatja, és hogy te nem hallod, hogy az most a hangsúlya egy kicsit rossz lett, vagy sokszor mi se egyébként, mert elragadtatva figyeljük a játékot, és nem érünk rá ezzel foglalkozni, de mi mégiscsak olyan technikai dologként ülünk ott, hogy hallgatjuk a hangsúlyt, a rövid, hosszút, és ezért csak mindig, sokszor már csak azt mondjuk, hogy, és ez egyébként tök fura, ilyenkor a rendező kint ül, és nyom egy gombot, és mondja, hogy még egyszer, és nézd a színész, hogy most mi? De miért? Vagy mi legyen már? Mert rövid volt. Tehát, hogy nem, vagy a hangsúly
Mi tudjuk, igen. És azt hiszük, hogy ti is halljátok sokszor, hogy ez az rossz hangsúly volt, de nem, de nem, hogy halljátok, mert nem igen. Az. De amikor 26-szor kérik, tehát amiről te beszéltél, akkor van olyan, hogy elindul a pitch, ugye nyilván az alatt, hogy átszellemülsz, meg úgy agyban tudod, hogy mit akarsz, mit próbálsz megvalósítani, és akkor van olyan, amikor egy 26-szor veszük meg a pitch, és mire gondolja? Mit akarok? Mire próbálok törekedni egyáltalán? Igen, és egyáltalán. Akkor valami jön. De. Vagy van az, amikor ki kell cserélni mondjuk egy mondatban egy-egy igen, szót. És akkor azt megjegyezted? Persze, és elindul. És semmi. Az ember azt gondolja, hogy így agyba ott és vagy. Volt-e már olyan, hogy valamire azt mondtátok, hogy nem. Ki lettetek osztva valamire, és ott szembesültetek azzal, hogy ez, tehát, hogy nem. Ezt az Ádámtól, Ádámiktól is kérdeztük, Ádámnak volt, igen, egy öregbácsi volt. Én nekem volt egy olyan, amikor bementem a stúdióba, Csankó Zoli már bent állt a mikrofonnál, hogy akkor meg együtt dolgoztunk, nagyon így rám nézett, nem, akkor nem értettem, hogy miért. Azt láttam, hogy akit ő szinkronizál, nem tudom, akkor volt 40 éves, az 80. Tudom, jó, háttal egy szőke hosszú hajú nő, nem akarsz vagyok én, és nem fordult meg, tehát vettünk 3-4 tekercset, tehát hallgattam, hogy milyen, próbáltam utána menni, nem kaptam pontul sok segítséget, és akkor egyszer csak megfordult az 5. tekercsben, és láttam, hogy az Oli 80, a nő 60. De én voltam akkor még 30. És akkor rám nézett az Oli, hogy erre gondoltam. Ezért néztem rá. És hát ilyen kész, tehát szerintem az nagyon, nem emlékszem, hogy mi volt a film egyébként, de hát ez egy kínszenvedés volt végig. A tudat, hogy ezt nem fogom tudni jól megcsinálni. Igen. És akkor még, tudom, emlékszem, még kértem a rendezőt, hogy ezt az első 5 tekercset, hogy nem lesz jó, de hogy mégis próbáljuk meg, hogy arra gondolok legalább, igen, hogy 60, hogy hát ha. És akkor azt hiszem, nem vettük újra. Tehát, hogy ilyen is van. Igen, nyilván nem ez a jellemző, de hogy ilyen is előfordul. És ez rossz érzés. Nem, nekem azt hiszem nem volt olyan, amit visszamondtam volna, hanem mint ahogy Kitti is mondja, valóban mindenki megpróbálja a lehető legjobbat nyújtani abból, amit tud. Mm. Hát én is megpróbáltam minden feladatot meghozni. És ez nem mindig sikerül, meg nem mindenkinek tetszik. Persze. És ez teljes. Ezt szerintem a mi szakmánkban, színpadon, szinkronban, mindenhol nagyon nehéz, hogy 20 évesen az ember mondjuk mindenkinek meg akar felelni. Mindent meg akarsz csinálni, tehát minden én legyek, és miért nem tetszik ez valakinek, vagy miért nem kedvel valaki, és akkor ezt idővel azért így megpróbálod elengedni. Elengedni. Amiről az előbb a Gábor is. Engem hívtak, akkor megpróbálom megcsinálni. Amire nem engem hívtak, azzal nem foglalkozom, mármint hogy amiatt, hogy miért nem engem, és hogy próbálom elengedni azt, hogy igen, valakinek nem tetszik, akkor nem tetszik. És visszahallgatjátok magatokat? Most mondtad éppen, hogy ebben nem merted. Ebben nem merted. De azért normál esetben visszahallgatja magát az ember? Én például csak abban az esetben, hogyha így szembe jön. Uh-huh. Tehát akár a moziban, akár a tévében, mondjuk volt egy-két olyan alkotás, amire kimondottan kíváncsi voltam, hogy úristen, uh-huh. Mi lett, mert hogy én valamilyennek gondolom, de és hogy tetszett? És tetszett? Örültem neki, igen, uh-huh. Igen. Tehát, az hogy jó. Általában elégedett vagyok ezekkel a dolgokkal, bár volt olyan is, amire azt mondtam, hogy örülök, hogy én kaptam, tök jó volt megcsinálni, de most így érzem, hogy egy kicsit más, mint amit én gondolok, mert hogy én meg fiatalon azt gondoltam, hogy azon túl, hogy meg akar felelni az ember az elvárásoknak, azon túl hát végül is mindenki alkalmas mindenre, nem? Igen. Aztán egyszer csak jött a felismerés, hogy nem. És hogy megvannak a korlátaink, és hogy egy kimondottan sármőr, vagány, fiatal karakter, tök jó, hogy kinézte belőlem a rendező, és megtisztelt vele. De aztán, amikor visszanéztem a filmet, akkor éreztem, hogy hát azért ez mégiscsak olyan visszafogott, tehát, hogy én ilyen vagyok, ennél nem tudtam több lenni, és biztos, hogy egy más temperamentum az megoldotta volna jobban. Uh-huh. Tehát ilyenek voltak. Én volt már, hogy azt mondtam, hogy ezzel úgy, ahogy elégedett vagyok, de én nagyon sokszor vagyok kritikus, igen, saját magammal. Tehát sokszor van olyan, hogy hallok valamit, és azt mondom, hogy
hát ez nem, vagy... Meg az van, amikor kihívnak olyan karakterre, hogy én másra osztanám, uh-huh. és van egy-két olyan alkalom, amikor így nem tudok elvonatkoztatni, és miközben szinkronizálok, annak a hangját hallom a fülemben, hogy ő hogy csinálná, akire én osztottam. Ez nem túl gyakori egyébként, de volt egy-két, főleg sorozatnál, ahol én nekem annyira kiáltott valakiért a szerep, amit én kaptam, hogy így folyamatosan benne volt a fülemben, hogy ő hogy csinálná. És kaptatok-e már kritikát nézőkről? Pozitívat nyilván valóan sokat, de negatívat kaptatok, és ezzel mit tudtatok kezdeni, ha igen? Kaptunk. Ezért holdom ezt az átok megtörő karkötőt. tavaly előtt volt, hogy valaki írt nekem, vagy nyilván olyan stílusban, meg úgy, amivel nem kell foglalkozni, vagy nem szabad foglalkozni, és ő azt nehezményezte, hogy volt egy sorozat, ilyen dél-amerikai, vagy nem vagy török, már nem emlékszem, tehát egy színésznő, és hogy annak valaki más volt a hangja egy sorozatban, igen. és én elloptam tőle a szerepet, már a következőben én voltam. Utána néztem, és annak a színésznőnek én már korábban voltam a hangja, tehát tulajdonképpen az a valaki lopta el tőle, ha már így veszünk, de olyan átkokat szórt rám, aztán nem is válaszoltam neki. Gondolkodtam egy darabig, hogy válaszolok, nem válaszoltam, mentem a Google-be, hogy átok megtörő karjöltő. De ez tényleg így történt, és ezt azóta van. Megrendeltem az átok. Gábor, neked is van átok megkötőkör? Még nincs. Nem, nekem nincs ilyen. Rendelek de, minket, ha kell. De nem, általában engem, hála az égnek, ilyennel nem szoktak megtalálni. Meg én nem is vagyok olyan típus, hogy akkor most bújjam a nepet, hogy igen, kinek mi a véleménye egy-egy filmről. Vagy nekem ezt elküldték, mert ő maga Messengeren írt nekem. Annak meg van egy előnye, hogy ha valaki ismeretlen, akkor felkínálja, hogy nem igen, nem válaszol. Igen. Jó, de biztosan nem jó érzés ilyet olvasni. Igen. Semmi. Tehát még ha azt mondja az ember, hogy jó, nem foglalkozom vele, hát elmebeteg, de akkor is. Nem, engem inkább az zavar, mert lehet véleménye, és tényleg én most már el tudom fogadni, hogy neki nem tetszik. Elfogadom. Csak hogy írja le a véleményét, az nem mindegy. Mert te odamész, adod a hangodat, beleraksz minden energiát, és haragot vált ki. Hát, tehát maga. És nem az a baj, hogy nem tetszik, csak kulturáltan is lehet. Ez nem az én ízlésem, vagy nekem jobban tetszett volna XY. Hát hány ilyen élményünk van nekünk is nézőként, hogy nem tetszik valami, de attól még. Igen, de hogyha valaki ezt kulturáltan közli, hogy ne haragudjatok, én ezt így nem, mert sokkal jobban el tudtam volna képzelni mondjuk a Zakariás Éva hangjával, mert inkább neki való. Vagy nem érzünk, hogy közölnie kell ezt velem. Végül is lehet, hogy igazad van, de hát engem kértek fel rá valamiért, így... Így alakult. És csak majd mindjárt lejár az idő, de még valami kérdésem van. Nem baj. Gábor, te még játszol színházba, ugye? Gyerekelőadásokat játszom leginkább. A Batyú Színház. A Batyú Színház keretében, igen. Ez jó, azt szereted, jó? Szeretem, jó. Annyi, hogy most már... Annyira megváltozott a generációk közötti történet, hogy amikor én gyerek voltam, meg aztán azoknak a gyerekeknek, akiknek mondjuk 20 évvel vagy 10 évvel ezelőtt játszottunk, mennyire mások, mint a mostani. Ezt így lehet mérni, de érdekes. Lehet és látni. Miben mások? Sokkal kevésbé tudnak figyelni, egyfolytában nyüzsögnek, egyfolytában mindenben részt akarnak venni, hogyha nem olyan az előadás, hogy bevonja őket. Akkor is minden áron ott akar lenni a színpadon, mert úgy érzi, hogy ez róla szól. A szülők többsége ott van a gyerekre, felügyel, de van, aki végre, hát elhoztam, hogy hadd szórakozzon, én meg hadd legyek már egy kicsit a telefonommal nyugodtan. De bent a színház, tehát a teremben. És akkor így nézzük. Ugye ezek viszonylag szabadabb előadások, tehát nem igen, azonban. És akkor így, ja, hogy te, igen. Egyszer-egyszer most már lassan kezd fölmerülni bennem, hogy lehet, hogy ezt a részét lassan abba kell hagyni. Hogy meddig van rá kereslet? Igen. Hogy, mert hogy a lényeg az, hogy a gyerekeket megpróbáljuk szórakoztatni, meg egy kicsit nevelni, végül is. Meg egy másfajta kultúrára. Igen. Amit kapnak. És az, hogyha mondjuk bezártan otthon voltunk, mint a Covid alatt, ez nagyon meglátszik rajtuk. Mm. Az, hogy ne menj közel Ferikéhez, mert a Ferike orra folyik most. Tehát így minden érződik mindenki. A gyerekeken, minden lecsapódik, őket. És egyfolytában a tévé és a telefon. Nagyon
uh-huh. zavarja az, biztos, hogy összezavarja az agyat. Biztos vagyok. Én legalábbis azt gondolom, hogy ennyi élményt nem lehet normálisan. Nagyon sok információt kapnak rövid időn uh-huh. belül. Meg ott megvan az igen. a gyors sok inger, ami igen. itt lehet, hogy ez már mondjuk. Ez lehet, hát az olvasással is ez van, hogy nincsen türelmük olvasni. Igen. Egyik, hogy ez felnőttekkel is így van, amióta van mobiltelefon, csak mondom, igen. szerintem, mert ezt máskor beszéljük. Az elméletet. Igen. Kitty, te játszol még színházban? Nem, de miután megszületett a kisfiam, akkor még újult erővel játszottam 4 előadásban, a 2 zenés volt. Ahol énekel. Mégiscsak tud énekelni. Az egyikben énekelt, hát azért ez szürreális volt. A Vörös Rébék című muzikáballadáról van szó, és Dersi Gyűlnek a gyönyörű zenéje, és abban volt egy előadás az arénában, a Papp László Budapest sportarénában, és azért akkor ott az öltözőben készültünk, és mondom, hogy most az arénában egy muzikát énekelni. Az nagyon kezdeni. Azért elég kemény. Végül is 16 évesen lehet erre készülni. De megtörtént. A nézőket azt nem tudom, inkább ne kérdezzük meg, de az egy csodálatos előadás volt egyébként. Nagyon-nagyon szép zene, úgyhogy hát amikor megkaptam a felkérést, akkor egyébként mondták, hogy egy musical ballada, és akkor mondtam, hogy de azért én nem, tehát az éneklés az nem annyira, és mondták, hogy ne, neked nem kell, mert ehhez képest kellett énekelni 3 szólamban. 2 lányom egy dalt. Ráadásul szólamban. 3 szó, igen. Valami kereszted van az életedből. Hozzáteszem, igen. Én tavaly óta a zeneiskolába járok. Na, igen. A kisfiam zongorázni tanul, és én beiratkoztam énekelni a zeneiskolába. Nem, ez nem azt jelenti, hogy most már csodálatosan énekelek, csak pont amiatt, hogy annyiszor talált meg ilyen feladat, hogy most már úgy gondoltam, hogy legalább, itt az idő legalább egy kicsit kevésbé ijedjek meg. Valamikor igen, ott egyébként tök jól eskálázgatok az ének tanárnővel, azért így nincs gond, de... Hát talán valamelyest azért valamikor segíti. Örülök, hogy ezt most felhoztad, haláli a Kitty, tényleg. De egyébként a legtöbb ilyen, aki sokat szinkronizál színészünk, ilyen mindent csináltok. Mindent. Nem hitletek különösen, de te is, Gábor. Tehát mind a kettőtök, akik most itt ülnek, van olyan dolog, ami ugyanazzal a szívvel, lélekkel csináltok, mint a szinkront. Gábor? Nekem a festészet. Igen. Festészet. Hogy, csodálatos. Én is elkezdtem, mert mindig is érdekelt az alkotásnak ez a része, a rajz, a képek. És aztán pont így, ahogy a Covid-járvány volt, akkor így valaki megkérdezte ismerősi körökből, hogy nem akarok én erről tanulni, és ha már így művelem. Mondtam, dehogy nem, már régóta, csak én nem voltam elég aktív hozzá, hogy utána járjak, hogy hol lehet. Mondta, ez az iskola, most van felvételi, azonnal adjam be. Ó. Oh. És nagyszerű volt, mert hogy voltak 20 éves osztálytársaim is, de a túlnyomó része akár 70 éves ember volt. És akkor esti 2 éves képzésre beiratkoztam egy művészeti iskolába, festészetet tanulni. És mivel festesz? Olajjal leginkább, akril és olaj. Akril és olaj. És milyen témájú képeid vannak? Milyen, mik a kedvenc témáid, amiket tájképeket nagyon szeretem, az állatokat nagyon szeretem, meg az ember érdekelt ábrázolás. Mindig is, az ember ábrázolás. Igen, hogy... Az komoly anatómiai ismereteket feltételez. Igen, muszáj. És évek óta, évtizedek óta gyakorlom, meg tanulmányozom, és most kezd összeállni bennem sok dolog. Tehát lassan érő típus vagyok. Még eddig nem volt, de már egyre többször kérdezik kollégák, hogy nem akarnék már végre csinálni. Milyen jó gondolat. Kell. És te, Kitty, hány iskolát végeztél el az elmúlt 10 évben? Én folyamatosan éreztem, hogy nekem, én azt éreztem, hogyha nem jártam iskolába, hogy vesztegetem az időmet. Csodálatos. Színházban játszottam, dolgoztam, igen. Szinkronizáltam. És közben lett egy kisfiad is. Tudom, igen. Hát nekem van egy művelődés szervező főiskolai végzettségem, egy művelődési menedzser egyetemi végzettségem. Jártam színház történetszakra 2 évet Veszprémbe, de azt végül félbe hagytam. Most kozmetikusnak tanultam legutóbb, illetve nemzetközi közgazdász vagyok. 5 évig jártam. Nemzetközi közgazdász. Tehát neked van egy normális. Ott tavaly előtt diplomáztam, a szolnoki főiskolára kezdtem járni, ők később egybeolvadtak, úgyhogy végül a Debreceni Egyetemen diplomáztam már nemzetközi közgazdászként. Miközben kozmetikus. Azt utána belehalom. És valamelyiket fogod művelni valaha? Nem tudom, én egyébként
Én ebben a szakmában nagyon szívesen háttérbe vonulnék, tehát mondjuk nem igazgatói babérokra török, de hogy mondjuk ilyen programokat szívesen szerveznék, vagy akár egy kisebb művelődési intézményben nek az életét. Tehát, hogy engem ez a menedzser... Hogy jutott eszedbe közgazdász? Nem is értem. Én nagyon szerettem a matekot, amíg nem jött be a színház az életembe. És onnantól, hát szégyen, nem szégyen, gimnáziumban már úgy nagyon nem írtam házi feladatot sem. Viszont nem tudom, előtte meg ilyen kényszeresen a szorgalmikat, meg mindent megcsináltam. Tehát és nagyon élveztem, hogy pikpak meg tudom oldani a példákat. És valahogy éreztem, hogy nekem van még dolgom a matematikával. Aztán amikor a gazdasági matek vizsgán először megbuktam, akkor nem annyira éreztem a szoros kötődést. Majdnem feladtam elsőben, de aztán végül csak átkínlottam magam a statisztikán. Az operációkutatást imádtam, könyvelésből elsőre 4-est vizsgáztam. Tehát, hogy... Hát, hogy a Kittit hívjuk majd, ha vannak ilyen gazdasági gondjaik vannak. Én ezt néha engem érdekel, pont az érdekel, hogyha egyszer esetleg majd egy művelődési intézményben fogok dolgozni, akkor valamelyest értsek a gazdasági részét. Az nem árt. Hát nem. Azért ez fontos. És kellene ilyen. Sajnos ez időnk lejárt, ne haragudjatok ezért, mert még nagyon sokáig tudnánk itt beszélgetni. Én annyira örülök, hogy itt voltatok, mert olyan különleges két ember vagytok. Nagyon szépen. Nagyon szépen köszönjük. És örülök, hogy a nézők is megtudhatták, hogy ez nem csak szinkronizálnak. Úristen. Így van. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük a figyelmet. Viszontlátásra. Sziasztok. Viszlát, sziasztok. Akkor holnap találkozunk. Oké, akkor holnap, Tali.